Városligetén kialakított városi interiőr elénk tár egy modern, nagyvárosi stílust. A tervezők Sebestyén Angelika, Rubin Eszter és Csanád Anna egy olyan loft jellegű lakást alkottak meg, amely a világ bármely nagyvárosában megállná a helyét. Hárman terveztük ezt az interiőrt, egy ilyen városi, loftos jelleget akartunk, hogy ilyen nagyvárosi, egy fiatal pár részére, és azt a hatást próbáltuk elérni, hogy mint a századikról néznénk le, és ezt a tapétával próbáltuk megoldani, és a rolókkal, és a nappal is a fürdőszoba egy térbe raktuk, ami elég szokatlan, de mégis működik. A városi interiőrben mi a kedvenced? Mit szeretsz a legjobban? Csúcsúasztalon az a fekete tábla, ami egy falra föl van festve, egy táblafesték, és oda lehet írni bármit, tehát ez egy nagyon jó ötlet, és nem is nagy összegbe került, tehát könnyen kivitelezhető is. Az a legjobb ötlet, kinézetre igazából minden, tehát nem tudnák kiemelni semmit. A metropolitán lakás kialakításába számos érdekességet, meglepetést csempésztek bele a lakberendezők. Ilyen például a különleges grafitis csempe és a konyhabútorba épített számítógép. Ezen kívül a tervezők figyeltek a helytakarékosságra is. Nagyon kell figyelni a téralakításra, hogy több funkciót lát el egy helység. Esetleg egy szobája van, és akkor az ellátja a hálószoba, nappali, étkező funkciót, tehát hogy mégis elkülönülve legyen, hogy ne legyen az a hatás, hogy bemegyünk, és akkor minden össze-vissza van, hanem figyelni kell arra, hogy mindennek megvan a saját funkciója, de mégsem túl hivalkodó legyen. A nagyvárosi stílus a technikai újításokkal karöltve tükrözi a nyüzsgő, felpörgött városi életmódot.